Gondolatébresztőnek szánom ezt a videót, egy más megközelítést szeretnék megvilágítani. Sokszor abban mérjük az edzések hatékonyságát, hogy mennyire nehezek, mennyire izzadtunk le, vagy mekkora izomlázunk lett. Könnyű elveszni az ismétlések, sorozatok, gyakorlatok kiválasztásában is. De azt hiszem az első, a legfontosabb dolog, mintha nem számítana és a sor végére kerül. Szerintem a legkevésbé izgalmas téma sokaknál a gyakorlatok technikája. Pedig amire sokan nem gondolnak, hogy a megfelelő technika az az út, ami a leggyorsabban és leghatékonyabban elvezeti őket a céljukhoz, ami lehet több erő, kevesebb testzsír, egy szálkás, atletikus fizikum. Minden sportnak megvan a maga technikája, amit ha nem gyakorolsz, nem leszel jobb benne. Gondolj egy küzdősportra, egy labdajátékra, nem sorolom tovább. Vagy hasonlíthatnám a kettlebelt egy hangszerhez is. Minél inkább ismered a fortéjait, annál szebben szól. Megfelelő technikával több izmot fogsz munkára. Nagyobb intenzitással edzhetsz, nagyobb biztonság mellett. Minden esetben fontos a technika, de ha otthon edzel önállóan, akkor még inkább, mert te magad vagy a kontroll. Ha egy valamit megfogadsz ebből a videóból, az legyen az, hogy levideózod magad a gyakorlatok végrehajtása közben. Mindig erre szoktam kérni az online edzésprogramom résztvevőit is. Az első alkalommal mindig egy nagy felismeréssel szembesülnek. Egészen máshogy néz ki a gyakorlat végrehajtása kívülről, mint ahogy belülről érzik. Nagyon sokat lehet belőle tanulni. Persze félni sem kell a tökéletes technikától, mert vannak, akik azt gondolják, ha már csak hozzáérnek a súlyokhoz, fel fognak robbanni. Csinálni kell, gyakorolni kell, tudatosan odafigyelve. Minden ismétlés legyen jobb az előzőnél. Nem kell mindig bukásig edzeni, sem állandóan könnyű súllyal pumpálni. A megoldás a kettő közt van. Elég jó technikával, elég keményen edzeni. Ha szeretnéd profin elsajátítani az alapokat, vagy szintet lépni, akkor várlak az online 8 hetes Kettlebell Strong programomban. Nem csak oktató videókkal segítelek, de konkrét edzői segítséget is kapsz a felvett gyakorlataid. Kielemzem és személyre szabott tanácsokkal látlak el minden alkalommal. A linket megtalálod alul a leírásban. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!